és Kovács Marcell. Szél Zsolti vezeti a mezőnyt, ezt nem gondoltuk volna, nagyon durva. Újjáti Béci pedig az utolsó értelemszerűen azért ekkora a különbség technológia szempontból. A három kétszer vagy nagyon picit bent ragadt a rajtnál, de utána pillanatok alatt úgy felgyorsult, hogy már itt a felvezető íven már ott volt Pánszkoti mellett a belső ívben. Gabinak is ki kellett volna menni. Hogy így tudta átvenni a vezetést. De még nincs itt eldőlve semmi, véleményem szerint. Kovács Marcell egy picit lemaradva. Viszont ő már volt Joker, ezt nem felejtsük el. Ezek nem figyelnek semmit. Elvileg a Super 1.6-os második elődöntők után jönnie kéne a Supercar-os úgyhogy nem tudom, hogy a versenyjátszás szempontjából ez még nem érkezett ide, de a Supercar-osok elődöntő futamának első verziója következik majd. Így is tudás, davaj, davaj! Miközben Bánkozi Gabi kiment a Jokerre, így most a harmadik helyen van Kovács Marcell mögött, Szél Zsolt pedig továbbra is ott az élen. Most itt, szerintem úgy fognak eljönni, most Miért túlra hogy a Puncs verzió, de úgy tűnik, hogy összekalapáltak a motorját ide a nyirádi versenyét végére. Félelmetesen fő van tekerve. Meg az első hely? Így van. Megvan az első hely? megvan.